Na, láttátok? Sehol sincs. Bajt érzek, Merkúció. Egész nap semmi perpatvar, túl nagy a nyugalom. Semmiség. És most mi lesz? Capulet barátaink szusszannak. Hey! A fejükbe szállt a bál, meg a sok bor, amit vedeltek. Úgy legyen, de én akkor is. Féltem Rómeó. Hé! Ti ott! Capuleték! Hol a barátotok? Ha a kutyák itt vannak, a gazdájuk sem lehet messze. Rómeót keresed? Rómeót keresi. Sok dolgot láttalak már keresni. Szép Tibált. Pénzt, szerencsét, verekedést. Egyszer talán még nőt is. De hogy most Rómeót, hát nem is éltem. Merkúció, ne csináld a bajt magadnak, inkább ki vele. Hol a nőfalú? Biztos fal valahol. Nem fal, az ócska tégla. Csak nehogy ti legyetek a pecsenye egy halotti torony. Túllősz a célom, Merkúció! Rómeót keresem! Tibált, mi lesz veled? Tibált, nem lesz szíved. Kivágom, megsütöm, felnégyelem, és koncként a kutyáim elévetem. Nem zavar többé e pökhendi arc, sem az a genny, amit folyton szavalsz. Tibált, jobb, ha beszorsz. Merkúció! Nézd magadra! Kedves féreg, két taposlak korba, te marionett! Te Jancsi bohóc! Feltöltött bűzlóba, te takodjmóc! Már kölyökig vártam a pillanatot, szívedbe már csak egy vasdarabot. Merkúció még ma halál! Lőtt emberek, állj, ez nincs jogotok, hogyha öltött a törvény is pusztulni fog, ne tovább! Nem a halál, ám válaszol, pusztul a jó, tenn még hozzád. Ó, az, aki él, közel a cél, a győzelem vár. Ne harcolj, ne gyűlölj, elég legyen, barát kell, család és szerelem. Miért tűz bosszú vágymon, így tapokozásod? Szabadon ég, az élet cél, nem a halál, ám válaszol, pusztul a jó, tenn még hozzád. Gyáva szép diplóáj, vedd fel végre a harc! Győzelem vár. A halálnak te rád ma van ideje, fogadd el hát, ölelkezz vele! Nem óvd meg a létünk, szép öreg az éljük! Gyűlöl minket, régóta már. Nem Rómeó, itt nincs megáll. Gyáva kutya ez, nem harag. Oda, de csak a szája nagy. Ostoba ripő, te szókirály, az utolsó játékban megtalál. Vinnyogok az ember kezem elér, megfizet az összes bűnödért. Jöjj, várd rád a végzet, szép színház az élet! Merkúció rád vár! Merkúció! Pusztuljon mind a kék család! Megsebesültél! Utasd! Hogy egy kutya, egy macska, egy patkány, egy egér karmoljon halálra! Biztos csak harcolás! Mutasd! Rómeó,
Mindig ügyetlen voltál. Miért álltál közé? Látod? A lét csupán egy karcolás. Mercutio, én... Bocsánatot ne kérj! Az csak gyermek teszi. És Júlia egy férfit szeret. Szeresd hát őt! Mert azt adhatja neked, amit egyetlen nő sem ezen a világon. Minden jót róla. Mercutio! Mercutio! Nézz rám! A porba végzem én, de kezeim között. Veled testvér, mi lesz, ha én elköltözök? Most meghalok, hogy te élj, de követsz majd talán. Ne félj, köszöntelek ott, a semmi túlpartján. Így tovább a harc, de csak is nélkülem, mint király távozom. Kutyák közül, ó igen, de megátkozom én most egész Veronát. Rómeó, féltek, az igaz utat jár. Mercutio! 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 Innen lesz még! Mercutio! Mercutio! Ne menj! Ne hagyj itt, testvérem! Mercutio! Mondd ki, fejti meg lelked sok féltett titkát. Miért, Uram, mondd miért okol a lét? Miért okol a lét? Isten veled, barátom! Isten veled! Mi történt?